Gabi és kislánya Olivia szeretik együtt tölteni a nap minden percét. Legyen szó játékról vagy sportról, a két hölgy mindenhova együtt jár. Gyermek mellett Gabinak nem egyszerű beiktatni a mozgást a mindennapokba, a feladat azonban nem lehetetlen. Amíg Gabi gyorsan átöltözik, addig kislánya elfoglalja magát a gyereksarokban. Edzés előtt még egy frissítő ital, majd egy kis időre elköszön Oliviától. Az edzés előtt be fogjuk vizezni az alsó ruházatot, erre fogjuk rávenni a technikai ruházatot, amit már előre benedvesítettem. Így jobban átmennek majd az elektromos impulzusok. Miután Réka benedvesítette az edzéshez használt felszerelést, Gabi magára ölti a ruhadarabokat, és kezdődhet is az izzasztó torna. Egy nagyon alacsony intenzitású elektromos impulzust vezetünk közvetlenül az izmokhoz. Ennek segítségével hozzuk létre a passzív izomösszehúzódást, ezt kiegészítve aktív gimnasztikai gyakorlatokkal még hatékonyabb edzést vagyunk képesek létrehozni. Réka tapasztalt edzőként megnyugtat mindenkit, nem kell félni az elektromos impulzusoktól. Nem kell számítani semmilyen áramütésszerű csípőérzésre, egyszerűen csak, mint ahogy mi akaratlagosan összehúzzuk az izmunkat, itt a gép rásegít. Gabi több edzésprogram közül is választhat. Most egy szálkásító programmal kezdünk, majd egy kis cellulitkezelést fogunk még a végén alkalmazni. És valljuk be, egy anyukának szülés után mindegyik jól jön. És akkor indulhat is az edzés. Odakint Olivia sem unatkozik, labdázással üti el az időt. Kicsit még ráteszünk, mert túl jól bírjuk. Azaz. Na igen, na most látszik, hogy ez egy valós edzés, tehát nagyon sokan úgy képzelik el, hogy itt csak lefekszünk, és akkor csodák csodájára lefagyunk. Megnézi, hogy tornázik anyu. Azaz, gyerünk, bírjuk. Ez nagyon jó, igen, elfáradtam. Végül is ugyanolyan az érzés, mint egy súlyzós edzéssel edzettem volna. Olivia, türelmes kislány, ügyesen megvárta, míg anyukája edz. 25 percem van, és neki még ez az idő még belefér, hogy elrajzolgasson, vagy egy kicsit eljátszon, és így nekem ez így tökéletes. A kismamáknak azonban be kell tartaniuk egy nagyon fontos szabályt. Mindenképpen szoptatás után ajánljuk, mint ahogy minden egyéb sportot, körülbelül 9 hónappal utána kezdheti el a kismama. Korábban azért nem ajánlott csak, mert mint minden egyéb edzés, ugye a tejsav szintet megemeli, és ez megváltoztatja a tejnek az összetételét, illetve ízét is. Ha tehát eljön az ideje, az anyukák bátran kezdjenek el mozogni, már néhány perc aktív izommunka is meghozza a látható eredményt.